előző órákhoz hasonlóan ma is a nyugattal és a nyugat alkotóival fogunk foglalkozni, illetve a nyugat folyóirattal. A projektünk témája a nyugat, mint mozgalom, illetve a nyugat alkotóinak egymással kapcsolata. A címe is az, hogy Nyugat 2.0, éppen erre az IKT eszközökre való utalásképpen. Elsőként azt kellene megvizsgálnunk, hogy mégis ezek a viszonyok hogyan alakulnak az egyes alkotók és a nyugat alkotó közösség között. Ilyen típusú mindmapot kellene készítened. Melyik csoportnak, melyik is ott hátul, Dalmáiknak? Ady Endre lesz, így van. Szandéknak? Móricz Zsigmond, és Móricz és Ady kapcsolata. Tamásiknak? Krúdi és Kosztolányi, és itt Szentiáiknak? Babics és Karinti, így van. Eddigi órákon is alkalmaztunk már IKT eszközöket, elsősorban az adatgyűjtésre, illetve a nyugat, mint folyóiratnak a feltérképezésére. Volt egy másik gondolattérkép, ez a MindMeister alkalmazás, amit én osztottam meg a diákokkal, ott együtt dolgoztunk közösen, tehát egyet készítettünk, tehát igazából a nyugat és az egyes alkotók kapcsolata került előtérbe, illetve a Padlet nevű alkalmazást, ami pedig olyan, mint egy ilyen virtuális üzenőfal, amire megint csak összegyűjtöttük mindazokat az információkat, amelyekre szükségünk lesz a projekt során. Elsősorban majd a feladatunk az lesz, hogy ez a már eddig is ismert, itt már látszó, ez a bizonyos Facebook oldalukat elkészítsük ezeknek az alkotóknak. Mivel már sok információ összegyűlt, ezeket kellene majd felhasználni, ezeknek a felhasználásával kellene elkészíteni a Facebook oldalakat is. Ebben a projektben az volt a feladatunk, hogy egy Bubble Us nevű programon egy gondolattérképet csinálunk Ady Endre életéről és munkásságáról. Ezt bemutattuk az osztálynak, és van egy olyan oldal, hogy Facebook, ez hasonlít a Facebookhoz. Ezen meg kellett csinálni Ady Endre profilját, mint hogyha most élne, és most lenne Facebookja. És itt tudtunk kommentelni, lájkolni, meg megcsinálni az idővonalát. A Clusters.net nevű oldalnak van egy Facebook nevű alkalmazása, nem elírás, ugyanúgy viszont hasonlít nagyon a Facebookhoz. Azért választottuk ezt az alkalmazást, és nem a Facebookot, mert ugye a már nem élő, illetve nem valós alkotóknak az oldalai egy idő után eltűnnek a Facebookról, a Facebookon megmaradnak, itt ez kifejezetten erre ilyen oktatási célokra találták ki, és ezért esett erre a választás. Aki már elkészült a saját Facebook oldalával, az természetesen a megfelelő kommentárokat is kezdje el írni a többiekéhez. Elsősorban nem is én voltam ennek a kigondolója, hanem a gyerekekben velült ez föl, hogy a legalkalmasabb eszköz erre mostani mai világban, a mai viszonyok között a Facebook, ami leginkább ezt a kapcsolati hálót, ami ugye ma kialakul az egyes emberek között, ezt megpróbáljuk a régi viszonyokat behozni a mai új viszonyok közé. Krúdit igen, azt lehet. Kosztolányi már nagyon-nagyon sok posztot kapott, azt látom, a hozzászólást. iTech kapcsán különböző tevékenységtípusok kerülnek elő a projektünkben. Korábbiak kapcsán a Tervezd meg. Itt a tervezés elején elsősorban csoportokat alkottunk, illetve kialakítottuk mindazokat a viszonyokat, amelyek alapján dolgoztak, aztán mostaniakban pedig az adatgyűjtés, tehát gyűjtsd össze és tervezd meg mindazokat, amiket majd csinálunk, ez a Bubble Us alkalmazással történt, illetve most pedig az alkotás, ugye az Alkosd meg, a produktum létrehozása zajlott ezen az órán, ez pedig a úgynevezett Facebook oldallal. Petrát kérném meg, hogy kezdj el Adival. Mi Ady Endrét kaptuk, hogy mutassuk be, hogy milyen lehetne neki egy Facebook oldal. Babis Mihály egy nagyon jó barátja volt,
és róla is kiraktunk egy képet, minthogyha buliztak volna. Itt épp egy kép alatt veszekedik a mostani barátnő és az ex-barátnő. Úgy kezdtük, hogy Léda írt, hogy szia Endre, jól nézel ki, összefutatnánk valamikor, puszi a te Lédád. Írt Bonca Berta hozzá, hogy kedves Adél, jó lenne, ha leszállnál a férjemről, puszi Csinszka. Én is belefolytam ebbe a szerelmi vitába, én Csinszka és Léda nevében írtam az inspirációt, én is a saját életemből, illetve a Léda életéből vettem. Beleszólt Babics Mihály is, igen. Hoppá, hoppá, kedves barátom, már ezek a szép hölgyemények szétszednek téged. Legtöbb bajunk elsősorban a motiváltsággal van, én azt gondolom a mai diákokkal kapcsolatosan. Az ilyen projektmunka ezt remekül megoldja, tehát rendkívül motiváltak tudnak lenni a diákok az ilyen projektek során. Nagyon jól tudnak csoportban is dolgozni, egymástól sokkal többet tudnak tanulni sokszor, mint a tanártól. Az eddigiekhez képest ezekkel a projektekkel sokkal közelebb tudjuk magunkhoz érezni az embereket, akiket megkaptunk, mivel így szerintünk egyszerűbb tanulni, mint hogyha csak a könyvből olvasnánk el. Ha írunk egy kommentet, akkor oda évszámot is kell írni, és így már rögtön össze tudjuk rakni a képet, hogy akkor mikor milyen kapcsolatai voltak is, hogy mikor kötött kivel barátságot is, hogy az életrajzában lévő évszámokat is így könnyebben meg tudjuk jegyezni. Ezeknél pedig Móri Zsigmond miket adott meg? Hát ugye, hogy szakítottak második feleségével, Somonyi Máriával, aztán, hogy az Írók Gazdasági Egyesületének elnöke lett, aztán, hogy a népírók atyaként a keleti népszerkesztője lett. Így van, tehát az életének egyes eseményeit is megadtátok. Jó, remek. Az új módszereknek, az új technológiáknak a bevezetése azért is fontos szerintem a mai oktatásban, mert a mai diákokhoz a régi módszerekkel már nagyon nehéz eljutatni mindazokat az információkat, amelyekre szükségük lehet, illetve amelyeket mi szükségesnek tartunk, hogy tudjanak. Ezek az új eszközök pedig segítséget jelentenek nekik is, illetve hát nekünk is talán egyszerűbb hozzájuk eljuttatni mindazt, amit szeretnénk. Örömmel is alkalmazzák mindezeket, és hát ők ebben élnek, mindennap életüknek a része, mind a Facebook, mind a Facebook, mind az egyes internetes alkalmazásoknak a figyelembevétele, illetve az alkalmazása, ezért aztán ez számukra talán sokkal otthonosabb közeg, mint egy könyv. Ezeknek az eszközöknek a használata jobban megkönnyíti a tanulást, mint a hagyományos tanuláshoz képest, hogy a tanár elmagyarázza, mi meg leírjuk, mivel sokkal szórakoztatóbb, így nekem hamarabb megragad a fejembe, és nem is unatkozok közben. Én már ajánlottam is a kollégáimnak, és nagy örömmel nézték, és csodálkoztak is, hogy ilyeneket alkalmazunk órákon, és mondták, hogy ők is meg fogják próbálni.